Szeretnél velem jönni a Luna Parkba? Mentem volna, de minden pénzemet mozizásra költöttem. És te, Rómeó? Nem tudok, spórolok egy új biciklire. A régi tönkrement. Kár, hogy egyedül nem tudok menni. Hé, miért vagytok szomorúak? Nincs elég pénzem biciklire. Nekünk meg a Luna Parkba. Igazán? Tudjátok, most van $1000. Vajon kell valakinek? Természetesen nekünk kell. Várjatok, csak nem adom ilyen könnyen. Tudtam, hogy van mögötte valami. Ha kell a pénz, csináld végig a kihívást. Mi a kihívás? Csak akkor mondom el, ha mindenki egyetért. Nem tudom, mi van, ha túl nehéz? Kibírjuk, vágjunk bele. Oké, vágjunk bele. A kihívás egyszerű. 24 órát kell a kocsiban maradnotok. Tartsatok ki, és a pénz a tiétek. Már látom, ahogy elköltöm az $1000. Én is. Majd később elképzelitek, most viszont 5 percetek van összepakolni. Óra indul. Siessetek, mit fogunk vinni? Mire van Nem szükségünk? tudom, fogjatok meg mindent, amit láttok. Nyugi, váljunk szét. Én majd hozok valamit, hogy ne unatkozzunk annyira. Hozok enni mindenkinek. Én meg gondoskodok arról, hogy jól érezzük magunkat. Szuper, szétválogatom. Mindenkinek van elég. Így jobban tetszik. Többet kell készítenem, hogy legyen elég 24 órára. Mindenkinek viszek egy párnát, hogy jól érezzük magunkat. És egy takarót, hogy melegen tartson minket. Uncsi lesz nagyon az autóban. Valami szórakoztató kell. Ó, azt hiszem, ez jó lesz. És ezt is elviszem. Siess, mindössze 2 perced van hátra. Hol van Mila? Elkésett. Elmegyünk nélküle. Több helyünk lesz. Ha legalább egyikőtök kiesik a kihívásból, mindenki veszít. Tudod, hogy ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy nem kapunk $1000? Így van. Egy mindenkiért és mindenki egyért. Egyébként 1 perc van, és Mila nincs itt. Mila, siess! siess! Ide gyorsan! Futok már! 20 másodperc. Azt hiszem, lejtett egy párnát. Ó, mindjárt jövök! 10, 9. Nincs idő, szálljunk be a kocsiba. 4, 3, 2. Fú, időben vagyunk. És az idő lejárt. Még egy kis idő, és a kihívás kudarcot vall. Szegény párna! Felejtsd el! Veszel újat, ha lesz $1000. Te is velünk fogsz lakni? Nem hoztunk neked semmit. Nem maradok itt. Csak egy helyre kell elmennem. És hová? Az titok. De Rómeó, kérlek, menj vissza, oké? Oké. Azt hittem, itt fogunk lakni a ház közelében. Azért, hogy az első órában megmenekülhess a kihívás elől. Nem igaz, simán kibírok ennyi időt. Majd meglátjuk. És hogy fogunk aludni? 3-an vagyunk, és csak 2 párna van. Találunk valamit. Nincs itt sok hely. Hogyan fogjuk felosztani? Elől fogok lakni. Akkor én hátul. És én hol leszek? Hol a csomagtartóban? Nem értek egyet. Itt vagyunk. Gyertek. Nem veszítünk, ha kiszállunk. Nem, mert a kihívás még nem kezdődött el. Ez hogy lehet? Gyertek, majd meglátjátok. A kihívás itt kezdődik. Oké, ezt értem. Egy ilyen autóban könnyen kibírjuk. Szóval várj, tettünk egy kört, és visszajöttünk a házadba. Igen, ezt csináltuk. Röviden 15 másodpercetek van, hogy átvigyétek a dolgokat az egyik kocsiból a másikba. Óra indul. Ó, mennyi hely van itt? Tudod, most már elfogadom, hogy a csomagtartóban éljek. Tágasít. Ne is gondolj rá, most ez a közös helyünk. Kezdődik a kihívás. Már csak a kocsiban lehettek. Elszetekbe se jusson vasznak lenni. Én figyelni fogok. Egy nap ebben az autóban a legkönnyebb $1000 az életemben. Egyetértek, egész életemben itt élnék. Ne szaladjatok ennyire előre, még csak most telepettünk le itt. Telepettünk? Mila, hol tanultál ilyen szavakat? Mit fogunk csinálni? Mila, kapcsold be a zenét. De hogyan? Kattints valamire és megtudod.
Ne legyél lassú. Oké, megpróbálom. Ne légy goromba, Rómeó, én lány vagyok. Nem működik. Mi nem működik? Nyomd meg a másikat. A csoki megolvadt. Nem gondolod, hogy meleg van itt? Ez azért van, mert Mila a tökfej bekapcsolta a fűtést. Kapcsolt ki, Botoska, meleg van itt. Kinyitom az ablakot. Áú! Forró. Nem tudom, hogy hogyan kapcsoljam ki. Fú, ez sokkal jobb. Most már hideg van itt. Szóval hideg vagy meleg, döntsd már el, várj, kigondolok valamit. Menj innen, hadd próbáljam meg. Jaj, gyerünk, menj, értettem. Miért nem mondtad azonnal, hogy mit kell nyomnom, te nagy okos? Azt hittem, tudod, hogyan kell irányítani egy autót. Úgy látszik, tévedtem. Honnan tudhatnám, még jogosítványom sincs. És én mégis tudom. Érted? Mivel te mindent tudsz, ülj csak ott, nekem meg több helyem lesz itt. Figyelj, Rómeó, te tudsz autót vezetni? Igen, miért? Vigyem el egy körre? Talán el kéne mennünk valahova? Igen, a plázába. Vagy egy túrára. Elviszel minket? Semmi gond, lányok, elindítom ezt a bébit, és bárhová elmegyünk. Remélem, hogy nem tartóztatnak le minket, mert nincs jogosítványod. Nem értem, valami nem működik. Miért hazudtál nekünk? Úgy tűnik, hogy nincs benne Hogyan? benzin. És már elkezdtem álmodozni a túrákról. Mit ér egy kocsi, ha nincs benne benzin? Mivel nem lesz fuvar, sajnos más szórakozást kell találnunk. Rómeó, nem azt mondtad, hogy vállalod a szórakoztatást? Hát mutasd meg! Természetesen minden a csomagtartóban. Egy labda. Teniszütő. Viccelsz? Hogyan fogunk ezzel játszani az autóban? És miért az autóban menjünk ki? Nem teheted. Nem engedik a szabályok. Gyerünk, senki nem fogja megtudni. Azt hiszem, Mr. Ruszlán figyel minket. Szándékosan hagyott nekünk egy autót benzin nélkül, hogy ne menjünk sehova. Akkor miért vitt minket egy másik autóval? Nem hiszem, senki nem figyel ránk. Hello? Én a helyedben nem tenném, szállj ki az autóból, és a kihívásnak vége. Ki volt az? Igazad volt, figyel minket. Ki kapcsolta be a rádiót? Hol a zene? Figyelem minden mozdulatotokat, ne próbáljatok csalni. Hol van ő? Közelebb vagyok, közelebb, mint gondolnád. Az ülés alatt bújik meg, és csíntűz velünk. Hol vagy? Tudjuk, hogy itt vagy. Nincs itt senki. Benne van a rádióban. Azt hiszem, csak azért csatlakozott, hogy szemmel tartson. Valószínűleg nem hiszi el, hogy kibírjuk. Ilyen szórakozással, mint amilyen lesz, biztosan nem. Ne aggódj, tudtam, hogy Rómeó valami szemetet hoz, ezért elhoztam ezt. Csak egy pillanat. Tablet! Szuper! Filmet akarok nézni. Megyek játszani. Elvettem a tabletet, így én leszek az első, aki használja. Miért kiabálsz? Egy mély repült ide. Nyugi, ez csak egy kis méhecske. Rómeó, pofon! Nos, méhecském, várj. Hol van? Látja valaki? Ne mozdulj, rajtad van. Ments meg! Várj, ne mozdulj. Most én... Állj meg! Nem, ne üsd le! Nyugi, csak kergesd ki! Ne sajnáld, meg fog csípni. Várj! Kárt tehetsz az autóban, és akkor biztosan végünk van. És igaza van. Dönts már végre. Ki kell terelni a méhet az ablakon. Igen, tereld ki, csak tereld ki! Oké, odaadom a tabletet. Fél óráig. Akkor repüljön tovább a méh. Oké, 1 óra, de nem több. Siess, félek! Dobd már ki! Hé, méhecske, gyere ide. Elrepült! Igen, már nem zúg. Hú, azt hittem végem van. Semmi sem történt volna veled. Feldagadtam volna, és még 24 órát ültem volna a kocsiban, amíg lát orvos. Tablettessék az egyesség szerint. Oké, tessék, de legfeljebb 1 óra, rajtam a sor. Ez a méh éhessé tett. Leona, mutasd meg, mit kaptál. Én is éhes vagyok. Leona felelős az ételért, mutasd meg nekünk. Imádni fogod, amit hoztam. Sok édességet. Ez minden? Pár szelet csoki? Nem, dehogy, vettem többet. Akkor hol vannak?
Több van a zsebemben. Itt van. Látom, Leona mindent megevett. Nem, az nem én voltam. Azt akarod mondani, hogy mi ettük meg, és a papírokat a zsebedbe tettük? Igen, egyikőtök mindent megevett. Láttam, hogy egy olvasztott csokit eszel. Ó, a csoki elolvadt. Csak egy csokit ettem. Én nem hiszek neked. Nyugi, azt hiszem tudom, mi történt. Megolvadtak a hőtől, amikor bekapcsoltuk a fűtést. Minden Mila hibája. Bekapcsolta a fűtést, és az édességek elolvadtak. Miért csak csokit vettél? Nem tudtál rendes ételt hozni? Mit, levest, burgonyát hússal? Edd meg te! Szóval most éhesek maradunk. Ha lenne benzinünk, elvinnélek titeket a Mekibe vagy a KFC-be. Várj, rendelhetünk ételt. Pontosan. Hívjuk fel az ételfutárt. Sziasztok! Kérek 3 Big Mac menüt kólával és sült krumplival. Szuper! Hamarosan itt lesznek. Készítsük elő a pénzt. Adjatok mindent, amitek van. Ez minden? Nekem nincs több. Nekem nincs. Basszus, hogyan fogunk fizetni? Először ki kellett volna deríteni, mennyi pénzünk van, és csak utána rendelni. Mit mondunk a futárnak? Nem akarok éhes maradni. Ne aggódj, ha nincs pénzünk, dolgozunk és megkeressük. Hogyan? Megnyitjuk a saját üzletünket. Ez egy bolt, mindenki jöhet! Hé, uram, jöjjön ide! Szeretne venni valamit? Szeretne vásárolni tőlünk valamit? Mitek van? Vannak édességek? Megolvadtak. Inkább veszek egy párnát. Ó, viszem a párnát. Nem engedem, hogy eladjuk a párnát. Akkor hogyan szunk? És ha nem adjuk el, éhesek leszünk. Amire nincs szükségünk, azt kell eladnunk az autóban. Tudom. Eladhatjuk a labdát. Nem, a labdát nem. Amúgy nem jó. Párna helyett labdát vegyél. Hát nem is tudom. Egy labda és egy pingpong készlet. Nem, a pingpong készlet. És tudod mit, egyetértek? Itt a pénzed. Köszi, ez a tied. Igen, igen. Igen, igen. Köszi. Ennyi. Ciao. Szuper, ez elég, hogy kifizessük az ételt. Sajnálom a labdát. Miért kell labda, ha van tableted? Mellesleg lejárt az időd. Add ide a tabletet. Ah, Hé, miért nem működik? nos, az aksi lemerült. Hello, Anna, elhoztad a töltőt? Hát, felejtettem. A fenébe, most mit csináljunk? Ha nem adtad volna el a labdát, most játszhatnánk. Nem tennénk. Halljátok? Mi ez a zaj? Ez egy méh, visszatért, mentsetek meg! Ez nem úgy hangzik, mint egy méh. Ne nyisd ki, belepül a méh! Ez nem méh, hanem a futár. Quadrocopterrel szállították a rendelést, ez menő! Vedd a pénzt a drónra, hadd repüljön vissza. Szóval itt a pénzünk, Gyerünk, repülj, ne állsz el. és most együnk! Ezt szeretem én, nem azt, amit Leona hozott. Legközelebb hozok neked egy doboz krumplit. 24 órán keresztül hámozod. Mila, kapd el. Figyelj! Rómeó, mit csinálsz? Azt hittem, hogy rendeltünk egy nagy megmenüt, de csak krumplit hoztak és a KFC-től. Egyetértek, furcsa az egész. Azt javaslom, ne fizessünk nekik. Mila, kapd el! Mit csinálsz? Hova dobod? Nagyon finom. Igen, tele vagyok. Ámos vagyok. Mila, nem gondoskodtál az ágyról? De hoztam 2 párnát. De 3-an vagyunk. Tudod, a harmadikat elvesztettem. És a takarók? Szintén 2. Basszus. Ez az enyém, és a takaró is. Ezt nem adom olyan könnyen. És mit csináljunk? Úgy tűnik, meg kell osztanunk egy párnát és egy takarót. 5, 4, 3, 2, 1. Kelj fel! Mi történt? Lejárt az időd, most az enyém a párna. Hogy fogok aludni? Nem tudom, jó éjt.
Olyan hideg. Hé, adjál már takarót! De fázok. Én is! Én jobban. Add ide a takarót, felveheted a kabátot, és nálam lesz a takaró. Neked is van De kabátod. nekem nagyobb szükségem van rá. Akkor add ide a Add párnát. vissza. Anélkül is Párna tudsz nélkül aludni, semmi sem alszol. fog történni. Hé, csöndben, próbálnék aludni. Nos, nem kell egy takarón osztoznod ezzel a malaccal. Hogy szólítottál? Csit már, mondtam, hogy zavarsz. Nézd, milyen fontos vagy. Szeretnél megosztani velünk egy takarót? Hé, mit csinálsz? És adj egy párnát. Mi lesz velem? Édesen aludtál fél éjszakát, most rajtunk a sor. Jó éjszakát! Neked is. Most mit csináljak? Nem tudok így aludni. Hé, mi ez? Mi volt az? Keljetek fel! Hagyj békén, épp elaludtunk. Van itt valaki. Csak el akarja vinni a takarónkat és a párnánkat. Komolyan mondtam, már itt van. Nyugi, nincs ott senki. Ó, ki van ott? Én megmondtam. Nyugi, valószínűleg csak a rendőrség, aggódnak értünk. Igen, nincs mitől tartanunk. Rómeó, mondd meg nekik, hogy kihívásunk van. És miért én? A vezetőülésben ülsz. Hello, rendőr úr, itt van? Nem látom magát. Csak egy ember van itt, nincs mitől félnie. Úgy tűnik, elment. Látod, és féltél. Nézd, valaki állott. Eltűnt. Ki az? Mi kell neki? Nem úgy néz ki, mint egy zsaru, én félek. Ne nyisd ki, ez valami mániákus. Mit tehetünk? Soha többé nem fogok kocsiban aludni. Nyugodj meg, amíg bent vagyunk, nem ér hozzánk. Itt biztonságban vagyunk. Lúnának igaza van, csak nyugodjunk meg. Ne nyújj hozzánk! Segíts! Vegyük a krumplit, nincs másunk. Miért kiabálsz? Ruszlán úr, te vagy az? Azt hittük, hogy valami mániákus járkál itt. Csak azt néztem, hogy jól vagytok-e és minden a helyén van-e. Annyira megijesztettél minket. Hallottam a sikoltozást, azt hittem valami történt. A lányok csak a takaró miatt Vége veszekedtek. már a kihívásnak, mehetünk haza. Nem, reggelig ki kell várnotok és óvakodjatok a szirénafejektől. Mitől? Sziréna fejet mondott. Ne hallgass rá, csak megijeszt minket. Már félek. Menj aludni, minél hamarabb elalszol, annál hamarabb lesz reggel. A sziréna fej. Ne aggódj, csak én vagyok, az éjszakai mániákus. Ez nem vicces. Jó hírem van, nézzétek meg az időt. Megcsináltuk, 24 órát bírtuk. Ez könnyű volt. Ja, persze. Elfelejtetted már, hogyan sikoltottál félelmed. És ez azt jelenti, hogy jól megérdemlitek az $1000. Hurrá, megcsináltuk! Egyébként van még egy 1000-esem. Mehet újra, még egy éjszaka a kocsiban. A kihívás indul. Ó, nem, én ki nem bírok még egy éjszakát. Én sem. És egyetértek. Attól tartok, mindenkinek részt kell vennie. Gyerünk, srácok, értsetek egyet. Talán, ha még szerencsétek is lesz, találkozhattok egy különös lénnyel. Semmiképpen, azt nem. Fú, pihennem kell. Csak tessék. Srácok, lájkoljátok a videót, hogy Mila és Rómeó egyetértsen.